Tehát mit is tehet, ha biztos akar lenni abban, hogy a rendezvényén a helyszínnel kapcsolatban nem lesznek kellemetlen meglepetések? Hogy tudja garantálni, hogy a résztvevők is meg legyenek elégedve, az előadó vagy tréner is jól tudja végezni a munkáját, és mindenki dicséri az önszervezését és választását? A válasz roppant egyszerű, használjon minket. A jó hír, hogy ezért vagyunk. Rétlaki Márton vagyok, a HR Station Kft. Ügyvezetője. Mi üzemeltetjük a tréninghelyszínkereső.hu oldalt. Ez nem csak azért jó hír, mert így biztosan mehet a helyszínkeresésben, hanem azért is, mert amellett, hogy sok esetben legalább fél napnyi munkát megspórol azzal, hogy nem ön, hanem mi keressük meg a rendezvényhelyszínt, ön még pénzt is megtakarít a cégének. De hogy is lehetséges mindez? Mennyiségi kedvezményeink révén a partnereinknek általában még olcsóbban tudjuk megszerezni az adott helyszínt, mint hogyha önök ezt maguk tennék. A mi dolgunk az, hogy az önök igényének legjobban megfeleljünk, és hogyha az önök igénye az, hogy a kategóriában a legjobb helyszínt a legolcsóbb áron szerezzük meg, akkor mi azt fogjuk tenni. A tréning helyszínkereső szolgáltatása hiánypótló. Ez egy szakmai honlap, amely tréneri szemmel választja ki az adott célnak leginkább megfelelő helyszínt. Azzal a céllal hoztuk létre, hogy megkönnyítsük azon vállalatok HRS, tréningszervező vagy marketinges szakembereinek a munkáját, akik a céges rendezvényekhez helyszínt keresnek. Egy szolgáltatás ára nyilván önnek sem mellékes. A mennyibe kerül kérdésre, azonban a válasz nálunk nem úgy kezdődik, mint a legtöbb tanácsadó vagy szolgáltató cégnél, hogy hát az attól függ. Nálunk a válasz nagyon egyszerű, semennyibe nem kerül. Nos, mi lényegében úgy dolgozunk, mint egy utazási iroda. Vagyis mi vagyunk a rendezvények utazási irodája. Tehát úgy, ahogy a következő nyaralásának a megszervezését rábízza egy utazási irodára, amit ön a legjobbnak tart, ugyanúgy bízza ránk a következő rendezvényének a megszervezését. Ön hogyan keresne például egy helyszínt egy céges rendezvényre, legyen az tréning, vagy partnertalálkozó, vagy vezetői megbeszélés, netán éppen egy céges vacsora. Nos, általában az emberek vagy a megszokottat választják, ami persze nem mindig a legjobb választás, de mindenki ragaszkodik a sajátjához, vagy maguk megpróbálnak keresgélni. Ezt általában az interneten teszik. Mi mindezt a fáradtságot megspóroljuk önnek, olyan helyszínt találunk, ami a költségvetésének is megfelel, és amelyben biztosan jól fogják érezni magukat a résztvevők. És erre mi garanciát is vállalunk. Megspóroljuk önöknek azt a fáradtságot, hogy az interneten kelljen keresgélni, ajánlatokat bekérni, összevetni azokat, különböző formátumokat egybevetni, és ezeknek a keresgélésével az időt pazarolni, helyszínekkel alkudozni, és még egy csomó minden mást, amiről inkább nem is beszélek. Több mint 1000 tételes adatbázisunk van, és ebből a helyismeretünk lévén könnyen megtaláljuk az önnek megfelelő helyszínt. Bekérjük az ajánlatokat, a kért paraméterek alapján aztán ezeket összesítjük, egy jól átlátható, könnyen kezelhető formátumban továbbítjuk önöknek, és ezután, hogyha arra van igény, akkor még személyesen ellenőrizzük azt is, hogy minden úgy működjön a rendezvényen, ahogy ezt önök előre elképzelték. Adott esetben személyes kontaktot biztosítunk a helyszínen. Föl kell vennem, már megint csörög a telefon, ezt most elintézem és utána folytatjuk esetleg.